Szép napot mindenkinek! Sziasztok! CQM 6000-es videóval folytatjuk tovább. Ha emlékeztek, az előző videóban megtörtént a rádiónak a külső szemrevételezése. Átnéztük a készülékben található vezérelektronika egységet, ami itt a felső részen található, illetve a túloldalán található rádiófrekvenciás paneleket is. Megállapítottuk azt, hogy a CT/CSS decoder panel rendben van, szemre legalábbis, az átvezető csatlakozók rendben vannak, az elektrolit kondenzátorok is szemre rendben voltak, a csatlakozó érintkezői szintén rendben voltak, a főbiztosíték, illetve a védődióda eredeti és sértetlen, a RAM-ot tároló gombelem szintén nem folyik, nem ereszt, nem sérült, a különböző EPROM-ok, csipek, IC-k lábai között nem volt semmilyen fémforgács, és a panelen úgy körülbelül mindenhol a vezető fólia rajzolatok, azok is rendben voltak. Úgyhogy az előző videó végén abban maradtunk, hogy most akkor a tesztelés fog következni. A kupleráért előre is elnézést, de hát erről szól egy műhely videó. Mi is történt tulajdonképpen? Kicsit letakarítottam belül a rádiót, előkészítettem a tesztelésre, és most jöhet a kettes lépés, avagy a kettes szabály a bekapcsolás előtti teendők listájában. Ez pedig talán a rádió jövőbeni üzemkészségére, működésére vonatkozóan az egyik legfontosabb. Méghozzá az, hogy a rádiót minden esetben műantennára kell csatlakoztatni, úgyhogy én ezt most itt meg is teszem félkézzel. Bocsánat, egy pillanat. Meg is történt. Tehát a rádió rá van kötve erre a teljesítménymérő műszerre, a teljesítménymérő műszer pedig itt hátul erre a műantennára. A készüléknek ilyenkor mindig meg kell nézni, hogy milyen paraméterekkel rendelkezik. A CQM 6000-es névlegesen maximum 25 wattot tud. Ez föltekerhető a 160 megás sáv közepén, mert ez egy 160 megás kivitel, mint utóbb kiderült. A 160 megás sáv közepén ez 45-46 wattig feltekerhető. Az általam használt műantenna 0 és 500 MHz között használható, 50 ohmos illesztéssel és maximum 50 wattra. Tehát azt mondom, hogy ez tökéletes. Itt a teljesítmény mérőt bekapcsolom a legnagyobb mérőállásba, teljesítménymérő funkció és haladó állásba, tehát nem a reflektált, nem a visszavertet fogjuk nézni. Úgyhogy szerintem akkor jöhet egy tápindítás, és nézzük meg, hogy mit csinál a rádió. Amennyiben a kijelző első pár karaktere, illetve a LED sor első pár karaktere feszültség alá helyezéskor felvillan, ez már egy jó jel, mert ez azt jelenti, hogy a kezelő és a mikroprocesszor ez már használható. Az, hogy a készülék bekapcsol-e innentől fogva, ez már egy másik kérdés, de akkor lássuk a medvét, én akkor kapcsolom is a tápegységet. Ejha! Ejha! Igen, nem kellett a bekapcsoló gombhoz nyúlni. Én ez alapján azt feltételezem, hogy a készülék úgy lett beprogramozva, hogy feszültség alá helyezéskor automatikusan bekapcsoljon, tehát amikor a gépkocsiba be van építve, az ember elforgatja a gyújtáskapcsolót, ráadja a gyújtást, és a rádió automatikusan bekapcsol. Hogyha itt nyomkodom a kibekapcsoló gombot, ez is azt mutatja, hogy automatikus bekapcsolásra van állítva. Ettől függetlenül lehet még egy kapcsolóhiba és egy kezelőhiba, de ennek igen kicsi a valószínűsége. Viszont térjünk most vissza a műszerhez, és ahhoz, hogy miért is volt szükséges a műantenna csatlakoztatása. Bár első ránézésre az EPROM alapján ez egy teljesen szabványos EL szoftver verzió, és egy hozzá kapcsolódó EL Personality PROM verzió, de nyilván ezek csak matricák. Tehát nem lehetünk teljesen biztosak abban, hogy a készülékben milyen szoftver fut, vagyis a rádió a bekapcsolás pillanatában hogyan fog viselkedni.
Tehát simán lehet az, hogy ez egy általunk nem ismert szoftververzió, ami mondjuk egy trönkölt rendszerben szolgált, és mondjuk a készülék az első bekapcsolás pillanatában automatikusan adásra indít és keresi a trönkölt vezérlőállomást. Ez is elképzelhető, ilyenkor pedig antenna hiányában a végfok szépen tönkreteszi magát, és végfok hiányában az adóvevő már inkább csak egy vevő, és a végfok tranyók beszerzése egy kicsit borsos költség, főleg ennyi évtávlatában. De mint a mellékelt ábra mutatja, közben félszemmel figyeltem a műszert, meg sem moccant, úgyhogy valószínűleg ez egy hagyományos, konvencionális üzemű készülék lesz, hagyományos szoftverrel, és akkor én az első élesztés első fázisát befejezetnek tekintem, jöjjön akkor a 2-es számú fázis. Ilyenkor mi szokott történni? Általában végignyomkodom a kezelőszerveket, zajzárnyitás, hangerőnövelés, csatornaváltás, numerikus billentyűzetek kipróbálása, és ebből fog most állni a történet. Nézzünk akkor egy hangerőt. Igen, úgy lett programozva a rádió, nagy valószínűség szerint. Igen, ez a maximum hangerő volt, hogy az akusztikus gomb visszajelzés az 0 legyen, tehát az ne adjon hangot. Igen, nézzünk egy zajzárat. Ez működik, váltsunk csatornát. Ez is működik. Kíváncsi vagyok, hogy hány csatorna van a készülékben. 22 is van. 30 nincs. 25 sincs. Úgy néz ki, hogy 23 csatorna van a készülékben. Jó, oké. Első körben akkor ennyit a 2-es fázisról, és jöhet egy gyors adótesztelés. Ide előkészítettem a mikrofont. Igen, ez nem a saját mikrofonja, hanem egy Stornofon 700-asnak a jó kis régi békebeli oldtimer mikrofonja. Elektronikailag egyébként tökéletesen használható hozzá. És akkor nyomunk egy PTT-t, és nézzük meg az eredményt. Jó, vissza lehet venni a méréshatárt 20 wattos állásba. 20 wattos állásba, igen, nagyjából 5 wattig megy ki, és akkor nyomjunk 5 wattos állásban egyet. Majdnem koppig megy, de nem teljesen, tehát durván olyan 5,5-6 watt lehet a készüléknek a jelenlegi kimenő teljesítménye. Szerintem akkor CQM 6000-ről, így az éles tesztelésről most ennyit. A következő videóban rá fogom tenni rádiótesztelre, és megnézzük, hogy pontosan milyen frekvencián működik a készülék. Megnézzük, hogy ez a kimenő teljesítmény ez állítható-e, illetve megnézzük a készüléknek a vételoldali egyéb paramétereit is. Első körben azt mondom, hogy ha esetleg a rádió mondjuk vevő oldalon süket lenne, akkor is az adó végfok használható, a vezérlő elektronika használható, és a kijelző egység is használható, tehát ezt a 10 pár eurót már most megérte. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videót, nézzétek meg a többit is, hogyha tetszett, iratkozzatok fel a csatornára, és mindenkinek további szép napot kívánok. Sziasztok!